Sziasztok! Egy kis válogatott szünet után újra itt vagyunk. Hát az eldőlt, hogy valószínűleg a Adás. játékosok csapatba tételéhez jobban értek, hogy áll össze egy csapat. De Rosszinál lehet én A, is jobban a értek hozzá. külföldi Még fel is legenda, vernek. még ne innen kezdjük. A külföldi legendákat is ugye álomcsapatba raktuk, és hát 2-0 az állás, mert én értek a focihoz. Nem is ez a lényeg, Nekem van szívem. mert ezután az adás után viszont senki nem fog velem egyetérteni ebben, hogy értek a focihoz, Szerintem én. de úgy érzem, hogy ez Nagyon a... furcsa adásnak nézünk elébe. Igen, egyetértünk, és méghozzá olyanban, amivel senki más nem ért egyet velünk ebbe az országba. Nem ez a lényeg, hanem az, hogy szerintem most ez így a lelki békénkért, most ezt így kihiperventiláljuk ez magunkból. most csak rólunk fog szólni ez az Kihiperventiláljuk magunkból, mert amúgy is mindegy, mert 2030-ig van szerződése, úgyhogy na, ennyi spoiler elég is volt. Érted, májusban megkötünk egy szerződést 5 évre előre. Nem is ez a lényeg, tisztázzuk a helyzetet, ugye válogatott szünet után Remélem vagyunk. a gyerkőcnek is van. Igen, válogatott szünet után vagyunk, befejeződtek a 2026-os labdarúgó világbajnokság selejtezői. Számunkra végképp. Még pár válogatott, nem sok, de még pár válogatott ugyanígy járt. Na hát, én most ez annyira érdekes ez a szituáció. Én belekeveredtem több olyan beszélgetésbe is a mérkőzés után, pedig azért még nem telt el sok idő, ahol konkrétan, sajnos ezt be kell vallanom már előtte is egyébként, én belekeveredtem ilyen beszélgetésekbe, de a lényege az volt, már a meccs hogy... előtt? Igen. Én nem voltam már a meccs előtt se feltétlenül elégedett, de persze a válogatottnak szurkolok, csak az edzővel nem voltam elégedett. Olyan válaszokat kaptam arra, hogy de hát nem működnek dolgok a válogatottnál, bizonyos dolgok, amikre mindjárt kitérünk. Igen. Hogy de hát Rossi. Mi van vele? Hát mennyi szép emlék. Hát ez egy dolog. Mennyi jó meccs. Ja, hát ezt csináljuk, a múltból élünk gyakorlatilag. Majd mindjárt kitérünk arra, hogy ez egy nagyon fura... Már az adás elején kezdek ideges lenni. Kitérünk arra mindjárt, hogy ez egy nagyon fura, nem tudom, anomália. Hogy mi úgy élünk a múltból, hogy amit épp szeretnénk. azt halásszuk elő a múltból, nem? Teljesen. Vannak olyan, szerintem találtam egy olyan időszakot, ami olyan szinten egy fekete folt az emberek agyába, és így törölték, és nem is akarunk rá emlékezni, mert így szebbnek tűnik Rossinak az időszaka. Na most az annyi jó meccs, annyi szép emlékhez, így kezdetben annyit fűznék, hogy igen, 82 meccse ő ül a válogatott élén. Találtam egy cikket, most nem akarok mondani kinél, ahol konkrétan azt írják, hogy elfelejtjük, hogy Rossi milyen sikeres szövetségi kapitány, hiszen már nem sokára egyedüli rekorder lesz a válogatott élén töltött meccsek szempontjából. Ez két külön fogalom. Amúgy. Ez két külön fogalom, hogy valaki sok meccset tud ledirigálni, vagy hogy abban mennyire sikeres. Hát igen. Mert... Hát most, hogyha... Soma nagyon sok papírral készült, és nem is akarok nagyon... Én szerintem már ilyen hallgatóság leszek, és néha beleszövök valamit, de egyébként 36%-os volt az idei év teljesítménye? Egyetlen egy meccset nyertünk a Puskásban idén? Igen, de nem is ez a lényeg. Én alapból olyan statisztikákkal készültem, végignéztem 2010-től kezdve. Az ilyeneket kihagytam, mint Lékenz, Pinyő, Dárdai, akik ilyen kevés meccseken voltak. Azokat a szövetségi... Dárdai kakuktojás, de megértem a statisztika alapján, igen. 3 szövetségi kapitányt néztem végig, Egervári, Stork és Rossi. Nem, tehát értem, hogy miért hagytad ki Dárdait, csak a 3, Lékenz, Pinyő, Dárdai, nagyon nem illik a sorba Dárdai, értem. A 2 kutyaütőhöz. Jó, azért a karrierjébe később tett olyat, hogy odaillik. Jó, rendben, én most na mindegy, oké. Egervári, Stork és Rossi, majdnem Pinyőt mondtam. Megzavartál. Na most, végignéztem 2010-től az összes meccset, és kivettem belőle az összes barátságos meccset, szóval csak a tétmeccsek számítanak. Csak jelzem, ezeket a jegyzeteket meg fogjuk jeleníteni az oldalunkon. Lehet több haszna van, mint egy legutóbb kikerült jegyzetnek. Nagyon mélyre megyünk. Zárójelbe zárva. Az a lényeg, hogy itt belerondít egy olyan dolog a statisztikákba, hogy ugye rossz éra alatt kezdődtek el rendesen a Nemzetek Ligája meccsek. Így neki sokkal kevesebb neki például ugye 82 válogatott meccsből
igazából 66. Jó, hát kevesebb a barátságos meccs. Nemzetek Ligája miatt nem is volt annyi ablak, hogy legyen. Igen. Na most, ami viszont ettől függetlenül nekem nagyon érdekes, hogy konkrétan a selejtezőkben, ha kivesszük a Nemzetek Ligáját, selejtezőkben nem vagyunk erősek. VB és EB selejtezőkről beszélünk? Én az EB-t is ide veszem, és itt jön be az, amit én... A selejtezőbe hogy veszed bele az EB-t? Hát úgy, hogy EB selejtezőket és VB selejtezőket nézve. Ezt mondom. Ja, igen. Ja, de azt mondom, hogy... Nem a kontinens viadal jó, csak magát, hanem a EB és VB selejtező. Az EB kint lévő meccs, az persze jó. abba a statisztikába, ami csak a válogatottnál, hogy milyen eredményeket értek el, beleszámít. Viszont ugye nagyon érdekes, hogy ugye van egy nagyon sikeres EB selejtezőnk, ugye a 2024-esre, amikor csoport elsőként kijutottunk. Akkor voltak mögöttünk a szerbek, igaz? Igen, Montenegró, Litvánia, Bulgária. Így van. Emlékszem. Van egy apró szépség hibája ennek az egésznek, ettől függetlenül. Igen. Ugye régen mindig kalapok alapján dől el, hogy ki milyen sorsolást kaphat. Na most nekünk nagyon nagy szerencsénk volt, hogy volt egy Nemzetek Ligája, ahova abban nem menjünk bele, hogy mi a C-ből indultunk, mert oda voltunk rangsorolva, majd utána nem voltunk feljutó helyen, de mivel átszervezték az egész Nemzetek Ligáját, feljutottunk, majd utána megint nem voltunk feltétlenül, vagy ott már lehet, hogy... De a B-ből kiharcolták ott a B-ből kiharcoltuk, de úgy, hogy közben ott azt hiszem, akkor zárták ki az oroszokat, vagy volt valami ilyesmi is. Mindegy, a lényeg, hogy feljutottunk az A-ba, ahol viszont tény, hogy volt egy álommenetelésünk. Hát egy jó Nemzetek Ligája szereplésünk volt, mert a következő az megint nem volt jó. Hú, és méghozzá mennyire nem volt jó, de azt is elfelejtjük. De kiharcoltuk a B-t. Igen, kiharcoltuk a B-t. Na és ugye az egy jó Nemzetek Ligája, az arra volt jó, hogy egyes kalapból sorsoltak minket, aminek hála a mi csoportunkba, ha csak az akkori FIFA világranglistát nézzük, a legerősebb csapat mi voltunk a 27. hellyel. És amúgy érdekes, hogy ugye a szerbek, akiknek papíron jobb játékosaik vannak, meg ott voltak a VB-n, azok mégis mögöttünk voltak. Mert de egyébként most se jutottak ki, de pótselejtezős helyre sem értek. Igen, mert Albánia megelőzte őket. Így van. Na, hogy csak azért, csak így, hogy most ezt kedvenc játékosom, igen, összehasonlításképpen, ugye itt mi voltunk a legerősebbek ebbe a csoportba, a 27. hellyel. Na most az összes többi selejtezőnkön a legerősebb csapatot, azt azért így nézzük, hogy ilyen 6., 4., 2., 9. A legrosszabb az a 2016-os, egyébként ott is sikeresnek titulált EB selejtező volt, ahol ugye a 16. helyes Románia volt a legerősebb. Ott mi a 20. helyen voltunk, de egy Észak-Írország nyerte meg a csoportunkat. Igen, de ugye a 16 volt igazából az a sírból vissza, az a Dárda is. Ugye? 2016-ban úgy működött ott nem hoztuk vissza a sírból, maradjunk ennyibe. Ott úgy nézett ki a dolog, hogy ugye harmadikok lettünk, szóval... de ott rosszul kezdtünk, akkor rúgták ki Pintért. Igen. Nem? Amikor már hazai kikaptunk. Nem ez a lényeg, hanem azt akarom mondani, hogy nagyon nem volt sírból visszahozott dolog, mert harmadikok lettünk, szóval nem jutottunk ki az EB-re. De pótselejtezőzhettünk. Na igen, de nem a harmadik helyünk miatt, hanem ott is már a Nemzetek Ligája miatt. Mindenki, aki előttünk volt, ott úgy került be, hogy ezért pótselejtezőzhettünk. Na most, utána jött, csak az EB-ket nézzük, 2020-as EB, az már egy rossz is EB. Várják, 2020, amit ugye 21-ben játszottak le, hazai pályán kikaptunk a portugáloktól, de x-eltünk a franciákkal, és Németországba x-eltünk a németekkel. De te már az EB-ről beszélsz. Ja, várjál, selejtező. Nem emlékszem a selejtezőre. Selejtezőbe az 5 csapatból... Nem nézek a lapjára, mondjál meg, kivel voltunk. Jó, akkor várj, annyit tisztázzunk, hogy ez volt az első rossz selejtező, mert 2018-as világbajnoki selejtező után nevezték szlovákok, ki. Ugye? Horvát, szlovák, Velsz és Azerbajdzsán. Jó, és akkor itt volt az, hogy megvertük a horvátokat hazai pályán. Nem wow, na, újra csak előhozom a fekete foltot az agyban, ami a magyar szurkolókban létezik. Igen, megvertük a horvátokat. Kikaptunk a szlovákoktól kint is, nagyon simán, meg Pesten is. Na, most akkor úgy mondom, megvertük a horvátokat 2-1-re. Kint kikaptunk 3-0-ra. 3-1-re. De igen. 3-1-re, de ott emlékszem, egyéni hibák döntöttek. Igen, szóval nem számít, nyertünk 1-0-ra. Szlovákoktól ott 2-0, itthon 2-1-es vereség.
többire nem gondolom, azt megnyert. Velsztől is kikaptunk, idegenbe 2-0, konkrétan 5 csapatból a 4-ek lettünk, csak Azerbajdzsán tudtuk meg, Nemzetek Ligája. Rossi első sikeres selejtező sorozata. Meg ez egy rosszul hangzik. Majd utána jön ugye... Hány pontunk lett? 12. Igen, megelőztük a világranglistán akkor 114. helyen álló Azerbajdzsánt, akinek 1 pontja. Következő Rossi selejtező, 2022 világbajnokság. Igen. Mondjál neveket. San Marino, Andorra. Ja, ezeket megvertük. Igen. Albánia, Lengyelország, Anglia. Albánoktól kikaptunk oda-vissza, nem? 6 csapatból megint 4-ek lettünk. Ugye, oda-vissza kaptunk igen, Albánoktól. 2-1-0. Angoloktól kaptunk egy 4-est, vagy 5-öst itthon? Angoloktól kaptunk idegenbe egy 4-est, itthon 1-1 lett. Vagy fordítva, nem. Itthon kaptunk 4-et, kint 1-1 lett. Mert az már ott szinte mindegy. A utolsó meccs. És ki volt még? Lengyelország, akivel nyitottunk egy 3-3-mal, meg egyszer megvertük őket. Igen. Csak ennyire ott már mindegy volt. Ennyire volt jó, hogy 4-ek lettünk itt is. Nem is jutottunk ki. Ugye jött utána a 2024-es. És most nézem a papírodat. Papíron az albánok, mi hanyadikok voltunk? Mi 39-ek, ők 66-ok. És a lengyelek? 27. Tehát az is egy kicsit szorosabbnak. Na igen, jó. Na, igen. Ez sem volt egy túl sikeres selejtező. Konkrétan eddig egy sikeres selejtezőt tudott le Rossi, ugye a mostaniról nem beszélve, ahol most már mondjuk ki, írektől sikerült kikapni, és így a 4 csapatból harmadikok lettünk. Megint csak jól hangzik. Ugye megelőztük a világranglista 104. helyén álló örményeket. Az jó eredmény, nem? Ellenben megelőztek, mi 37-ek vagyunk. Megelőztek minket az írek a 62. helyről. Igen. Úgyhogy eddig Rosszinak volt egy sikeres selejtezője. Na itt én már behoznék egy olyat, hogy Egervári nekem szerintem a szurkolóknál a legnagyobb fekete folt az agyban. A 8-1 miatt. Nem érdekel. Nem? De amiatt. Amiatt, nem? Lehet, hogy amiatt. De biztos, hogy amiatt. Jó. Na, furcsa egyébként, mert azt a csapatot annyira negatívan ítélik igen. meg, és amúgy nem volt olyan rossz az a csapat, így pontok meg minden. Egervárinak 2 selejtezője volt, igen. A 2012-es EB-re és a 2014-es VB-re. Egyikre se jutottunk ki. Nem, de mindkétszer harmadikok lettünk a csoportba. Ezek még nem ezek a lebutított 4 fős csoportok, hanem itt még 6 fős csoportokból, mindig harmadikok lettünk. 12-ben Hollandia, aki akkoriban a világranglista második, emlékezzünk, 2010-ben VB döntőt játszottak. Igen, ez még az a Hollandia, ami világverő volt. Lance. Igen. A kicsi Lance. Ők lettek ugye az elsők, Svédország, akkoriban ez még bőven az Ibrahimovic a csúcson Svédország, másodikok, és mi lettünk a harmadikok. Utána kit előztünk meg? Finnország, Moldova, San Marino. Jó. Igen. 14-es világbajnoki selejtező, Hollandia, Románia, Magyarország, itt viszont megelőzünk egy Törökországot, egy Észtországot és egy Andorrát. Szóval itt egyébként azt mondom, hogy nyilván a török volt az, még, hát a török-román volt az, amit valószínűleg előre úgy gondolták volna az emberek, hogy holland-török lesz az első 2, itt a törököknek nem jött ki jól, őket vertük is egyébként, és akkor itt jön az, ami az egész egervári korszakot így teljesen zárójelbe teszi, a 8-1, és ugye a 3-0 románoktól. Ami így most, hogy visszanéztem, nekem azért érdekes, mert a fejembe úgy él, hogy egymás után volt a 2 meccs. Nem, de hogy is? A román volt? Az az eleje volt. Nem. Voltak a románok, kikaptunk 3-0-ra Romániában, így van. És volt egy meccs a 2 között. Egyetlen egy meccs volt a 2 között. Egy Észtország, akiket 5-1-re megvertünk, szóval még úgy vissza is jött a igen. csapat. És mégis ez lett. Na most van egy olyan dolog, amit így felhoznék. Kezdem inkább Egervárinál, mert nála ez nagyon tetszik nekem, hogy Egervári 52,6%-os győzelmi rátával fejezte be a válogatott élén. Ezek csak a tétmeccsek. És hát utána jött, ugye a 8-1 után jött Csábi József, 100%-os mert Andorrát 2-0 elvertük, igen. El kellett. Ugye most itt, ha csak a tétmeccseket nézzük, összesen 19 meccse volt Egervárinak, ez egyébként a barátságos meccsekkel, lévén akkoriban nem volt Nemzetek Ligája, ez felmegy 36-ra, azt hiszem. Na most, Egervári a 19 meccse alatt, csak hogy őt egy sikertelen szövetségkapitánynak jegyezte meg a nép, összesen 3 csapattól kapott ki. Hollandia?
de tőle 4-szer, mert szerencsétlen, de érted, ott van egy világverő Hollandia, és 2-szer megkapod a világranglista második helyén álló hollandokat, és hát mind a 4-szer kikaptunk papírforma szerint. Emellett egyszer kaptunk ki a svédektől, és egyszer a románoktól. És a svédektől is az utolsó másodperces, nem? Amikor egyszerre rúgott a labdába, király volt. De most ezt így felsorolod, ezt a 4 csapatot, ezektől szerintem ki lehet kapni. Akkoriban ki lehetett. Most most más lenne, mert most már úgy állunk hozzá, hogy a svédek is most épp lejtmenetben vannak, de egyébként nagyon erős csapatuk van. Románoktól egyébként nem lehet őket hova tenni, de... Románok meg pótsejtezőbe jutottak, igaz? Nem, mert ők maradtak le Albánia mögött. Most? Nem. Nem. Lehet, hogy Románia ott van. Pótsejtezős. Rossinak a vereséglistája. Értem én, hogy 82 meccs, de kivettem a barátságos meccseket. Igen. Ezek csak a tétmeccsek. Kikaptunk már horvátoktól, az írektől, Walestől, Angliától, Portugáliától, 2-szer Albániától és 2-szer Szlovákiától. Ebben nekem több fájó név van, mint az egervári érába. Jó, a tény, hogy van itt egy ilyen is, ugye, Stork kapitány. Nem, igazad volt, bocsánat, a bosnyákok beelőzték a románokat, igen. Igen. Ja, a bosnyákok még. De nem, mert azért nem, mert nekik még most lesz meccsük. Még az nem ért véget az a csoport. A bosnyákok játszanak. De mindegy, mert ők nem érhetik utol. Itt igen. Az a kérdés, hogy a bosnyákok vagy az osztrákok mennek egyeneságon. Igen. Na most, csak hogy akkor így nézzük a... Amúgy még, bocsánat, egy zárójel, azt néztem meg, és akkor itt ezt kevertem, de a számokon nem változtat. A 7 szomszédunkból 5 van, aki vagy már egyeneságon kijutott, vagy pótsejtezőszet. 2 Szlovénia, és Románia az, akinek nem lesz. Igen. Na most, csak hogy így gyorsan végigmenjünk akkor, ugye azt már említettem, hogy Egervárinak 52,6%-os, igen. Rossz. Utána Storknak csak a tétmeccseket nézve egyébként 35,7, az egyébként elég gyenge. Az gyenge, és ugye Stork, mindenkinél volt egy nagy pofon, 8 egy egervári, Storknál meg ugye Andorra. Igen. Igen. És hiába volt, mert Storknak volt a legjobb az EB teljesítménye. Igen, mert nála jutottunk egy tovább eddig. Meg a legtöbb pontot szerezted a csoportban. Igen. És akkor ugye Rossi, aki eddig... 5-5. 5-5. Hát mert ugye... az osztrákokat, így lett Izlanda, meg Portugáliával is. 5 ponttal tovább mentél. És akkor ugye itt van Rossi, akinek ha csak most ebből kivettem a Nemzetek Ligáját, hogy ugye Storkkal és Egervárival jól lehessen összehasonlítani. Itt ő 43,7. Itt 32 meccse van összvisz, ebből 14 győzelem, 7 döntetlen, 9 vereség. Ez már abból a szempontból, hogy egyébként valamiért sikeres időszaknak tudjuk be az elmúlt időszakot, ebből már azért kicsit fájóbb ez a statisztika. Na és akkor van még egy olyanom, ami meg inkább csak így kontextusba helyezi, hogy most mitől tekintjük sikeresnek ezt az időszakot, vagy nem. Amikor Egervári volt az első, 2012-ben próbáltunk kijutni az EB-re, ott még úgy volt a rendszer, hogy az elsők jutottak ki a csoportokból, itt még úgy volt, hogy 6-6 fős csoport és 3-5 fős csoport, a csoport elsők ebből a 9 csoportból kijutottak, a másodikok pótselejtezőztek, igazából a másodikokból a legjobb második kijutott, maradék 8 pótselejtezőzött, és ebből 4 továbbment, plusz ott volt 2 rendező ország. Az a lényeg, hogy az induló országoknak, hát itt még beletettem a rendezőt is, de akkor ilyen 25%-a jutott ki. Na most, ez 2020-ban, vagy nem, bocsánat, 2024-ben, ugye a legsikeresebb selejtezőnk. Igen, Rossival, igen. Ott már az az arány, hogy ugye 10 csoport van, ott már elindultak ott már 7 darab 5 fős csoport van, és csak 3 darab 6 fős. Az első 2 fixen kijut, plusz 12 csapat a Nemzetek Ligájából selejtezőzik. Ebből 3 tovább jut, plusz a rendező ország, ami azt jelenti, hogy az induló országok 43,7%-a, nem is az a lényeg. Konkrétan, aki elindul, annak a fele kint van. Azt mondom, tehát igen, a 25-höz képest, Csak ezt mondom, már majdnem, hogy addig növelték az EB résztvevők számát, hogy most már konkrétan majdnem a fele kijut az európai országoknak. Csak hogy azért tényleg tegyük már valahogy így kontextus, hogy mennyivel nehezebb volt kijutni még akkor, mint nehezebb, most. És hát 16 csapat volt az EB-n.
Igen, és tudom én, a Nemzetek Ligáját egyébként imádom. Nagyon szeretem, Hát mert egy jó szezonunk nem, volt abban is nem amúgy. magunk miatt, hanem kivette a tét nélküli meccsek nagy részét, így is maradtak, de kivette a tét nélküli meccsek nagy részét, plusz behozott egy jó kis matekozást, hogy akkor ki hogy juthat még így is Hál' tovább. Istennek így se lehet érteni, Egyébként igen. Mert a hozzáteszem, mostani pótselejtezőn is számít valamit a Nemzetek Ligája. persze, tudod mi a legszebb? Alakulhatnak úgy, még erről azért beszélünk így, mert mikor felvesszük, még az utolsó meccsek zajlanak majd, de alakulhatnak úgy a csoportok, hogy a csoportjában tök utolsó Svédország egyébként pótselejtezőzhet. Mert, és ez a legszebb, még régebben úgy volt a Nemzetek Ligája, úgy szólt bele, hogy a Nemzetek Ligájában szerepeltél valahogy, és ha te A-divíziós voltál, az előnyt jelentett, mert kialakult egy sorrend az összes csapat között. Most már nem. Most úgy van, hogy csak az számít, hogy te nyertél egy csoportot. Szóval az A-divízióban a csoportgyőztesek számítanak, ők kijutottak, kiestek. B-divíziós csoportgyőztesek kijutottak, kiestek. És a svédek megnyerték a C-divíziót. Oh. És azt hiszem úgy van, hogy 2 csapat jut a Nemzetek Ligájából még be a pótselejtezőbe, jelenleg 3-an vannak előtte, vagy ő a harmadik. Szóval ha abból a 2-ből az egyik valahogy oda jut a pótselejtezőre, akkor Svédország mehet. Úgyhogy mivel mi kiestünk amúgy egy pontot szereztek. Semmi esélyünk nem volt még ilyen Nemzetek Ligája. Ja nem, hát persze, hát mi kiestünk ugye csoportból, úgyhogy konkrétan most a svédek úgy, hogy a selejtezőben 1 pontot szereztek, tök utolsók lettek, még mehetnek. Lehet, hogy úgy alakul, hogy kijutnak. Úgyhogy egyébként bekavar a Nemzetek Ligája, és ezért emlékszünk szerintem kicsit máshogy, mert ugye 2-szer is úgy jutottunk ki az EB-re, hogy egyébként nem harcoltuk ki a továbbjutást, hanem a Nemzetek Ligája miatt pótselejtezőzni mehettünk. Hát ugye egyszer volt ez a norvégos. Hát igen, volt az első, meg amikor még annyi volt, hogy Norvégia oda-vissza. Meg volt az, amikor Bulgária, és utána Izland. Idegenbe, és itthon Izlandot. Igen. Igen. Meg volt ugye a legutóbbi, amikor egyeneságon a csoportból kijutottál. Igen, de ugye ott azért ezt hozzá kell tenni, hogy, és én értem, ebbe bele lehet kötni úgy, hogy de jó kellett teljesíteni a Nemzetek Ligájába, hogy jó kalapba kerüljünk. Igen, csak mégis valahogy összességében, meg amikor arról beszélünk, hogy ítéljünk meg egy érát, igen, akkor meg mégiscsak számít, hogy ott a selejtező sorozatok nem mennek. Nem fekszenek jól. És ugye, amikor meg arról beszélünk, anélkül hogy azért nehéz kijutni igen, és ugye eddig azt mondtuk, hogy na jó, de a Nemzetek Ligájában jók vagyunk. Most az utolsó, nem. Ott se sikerült túl jól. Túl jól? Hát igen, mondhatjuk így, hogy túl jól. Hát konkrétan ugye kikaptunk, mindjárt, hát mindenkitől. Igen, ugye az utolsó Nemzetek Ligájában, nem mindenkitől. Ott az ugye úgy nézett ki, hogy kezdtünk Németország ellen egy 5-0-ás vereséggel, igen. Aztán itthon javítottunk Bosznia ellen egy 0-0-val. Mekkora javítás hazai pályán bosnyákok el? Jó, szereztünk pontot. Utána Hollandia ellen egy 1-1 hazai pályán, nagyszerű eredmény. Utána Boszniát vertük idegenbe 2-0-ra, utána Hollandiától kikaptunk 4-0-ra, és utána a németekkel kint idegenbe egy 1-1. Jó, de az már ugye. Hát jó, nekik még talán nem, de mondjuk azt hiszem őket a hollandok oda-vissza verték, és nem is nagyon volt esélyük. Nekünk számított volna a győzelem, mert akkor még talán megelőzhetjük a németeket, és ugye benn maradunk az A-divízióba, de... Jó, de ezeknél egyébként sokkal fájóbb volt az, ahogyan lesöpörtek a törökök a pályáról minket. Igen, mert ugye utána jött ugye egy Nemzetek Ligája pótselejtező, ami hát meg ugye a... play-in, play-off, nem minek hívjuk. Igen. A törökök. Igen. Jöttek, és mentek 6-1-jel összesítésbe. Igen. Na, úgyhogy ez volt akkor így az én felvezetésem. Storkról nem? Storkról azért nem, mert Storknak, vagyis hát behozhatjuk Storkot, meg még akkor annyit, hogy igazából... Nem Dárdai fejezte be, ugye, a selejtezőt? Nem, méghozzá Stork nem is jól fejezte be, mert ugye átvette Stork, és az ő maradék meccsei azok Magyarország-Románia 0-0, Észak-Írország-Magyarország 1-1, Magyarország-Feröer 2-1, és Görögország-Magyarország 4-3. Igen, emlékszem, a Feröer volt a böde, a görög meg már mindegy volt. Igen, és a görögöktől még az úgy, hogy a görögök utolsók lettek a csoportba, de kikaptunk, ugye? Úgyhogy igazából nem, most így kezdte Storka az időszakát, hogy 1 győzelem, 2 döntetlen, 1 vereség. Szóval nem kezdte a norvégokat oda-vissza. Igen.
amivel lett az EB, aztán ugye, a dolgot. Aztán tényleg a legsikeresebb EB szereplés, meg ugye az ő nevéhez kötődik. Igen. Csak aztán jött Andorra. Ja, igen. Na, úgyhogy Storkról ezért nem akarok igazából, mert neki, ami maradandó volt, az tényleg az, hogy az EB-n viszont összeszedte úgy a csapatot, hogy ott jók voltunk. Na és akkor ez a felvezetés, vagyis hát még talán annyit tudunk beszélni, hogy összesítésben most így tényleg ez csak a Rossi éra. Összesítésben minden világbajnoki selejtezőkön eddig ilyen se íze, se bűze, 16 meccs, 7 győzelem, 4 döntetlen, 5 vereség. Ez pont erre jó mindig, hogy harmadik, negyedik helyen állunk. Igen, EB selejtezőkön egyébként ugye nagyon felhúzza az a nagyon jó szerepelés, mert ugye ott a 8 meccsből 5 győzelem, 3 döntetlen, ott 56%-os, de tény, hogy felhúzza, mert az első selejtezőjén meg 8 meccsből 4 győzelem, 4 vereség. Az már annyira nem volt jó. És egyébként a Nemzetek Ligájába se feltétlenül olyan acélos, mint ami bizonyítaná, hogy mi hogy ott voltunk tényleg. Mert én emlékszem, volt egy Nemzetek Ligájánk, amikor az utolsó meccs az olaszok ellen itthon, ha ott nyerünk, akkor megnyerjük az A-divíziós csoportunkat, és megyünk a 4-es döntőbe. Na, ahhoz képest igazából 24 meccsen 10 győzelem, 7 döntetlen, 7 vereség. Teljesen vegyes, de tény, hogy a Nemzetek Ligájában az felülértékeli ezt a statisztikát, hogy ott mi elég régóta a jók között vagyunk. Szóval ott nem nagyon játszhatunk észtekkel, meg... Igen. Mondani akartam egy Észak-Írországot, de hát ők se gyengék, hogy mindegy. Igazából ennyi. Na és akkor a felvezetés, alapkérdések. Szerintem nagyon sok szurkoló most kicsit, főleg az utóbbi hetek történése miatt félremegy. Na, mire gondolsz? Felteszem a kérdést. Most ezért a... kell megválaszolni? Igen. Na, most ezért... De figyelj, adok 3 lehetőséget, amit így hallok. Meglátjuk, na. Ki a hibás most ezért az EB szereplésért? És akkor 3 opció. Milyen EB szereplés? Vagy VB selejtezője. Ki most ezért a hibás? Rossi, a játékosok, vagy az MLS? Szurkolókat nem lehet még hozzátenni? Utolsó meccses... Ja nem. Ezekre gondolsz, vagy szurkolók miben hibások? Majd ezt kifejtem. Jó. Majd ezt is kifejtem. Add ki magadból, Dávid. Ki kell adni. Ki a hibás? Ez nem egy személyes történet egyébként szerintem nyilván. Ezt így kimondani, hogy ki a hibás, az baromi nehéz. Baromi nehéz, és nem is muszáj akkor így kimondani, de ugye... Nyilván van egy feje az egésznek. A feje, a csapatnak a feje, az nyilván Marco Rossi. Mert nyilván ő dönt, az ő rendszere, az ő szisztémája van a pályán, az ő cseréi történnek meg meccs közben, az ő keret hirdetése határozza meg a keretet, az ő kezdője határozza meg a csapatot, tehát nyilván, ha így nézzük, akkor nagy százalékban Marco Rossi egyértelműen. Tehát, igen, itt behozom azt. Ha van egy tortám, akkor a nagyobbik szelet szerintem az övé. Igen. És én behozom azt, hogy Rossi szerintem az elmúlt időszakban azzal tudja ezt kibekkelni, hogy minden meccs után odáll, és mondja, hogy vállalom a felelősséget. Én ezt értem, csak ugye legtöbbször, ugye ezért szokták mondani, hogy sanyarú az edzői sors, mert ritkán kapnak nagyon sok időt edzők, hogy kiépítsék a saját szisztémáikat, és kiderüljön, hogy működik vagy nem. Na most Rossi azért főleg szövetségkapitányi szinten nagyon sok időt kapott, és pont az a baj, hogy én úgy látom, hogy neki van egy nagyon nagy pozitívuma, az, hogy ő hogy tudja motiválni a csapatot. Ellenben azt érzem az elmúlt 2 évben, hogy ez már nem elég, ez kifulladt, ebbe belekényelmesedett talán a csapat, de itt jön be ugye ez a sanyarú edzői sors, a csapatot nem tudod lecserélni. Egy válogatott szinten se, mert nem tudod azt mondani, ugye most Rossi ide, Rossi oda, ha jön holnaptól Horváth Feri a szövetségi kapitány, a keretnek a 90%-át ő is ugyanezeket hívná be, mert ők a legjobb játékosok. Nem tud attól, hogy egy új edző kerül oda, de most tök mindegy, mondjuk azt, hogy Rebrov lesz a szövetségi kapitány. Lehet, hogy Lukácsot nem hívja be, lehet, hogy nem hívja be Ötvöst, de a keretnek a nagy része ugyanez lesz, mert ők a legjobbak, jelenleg ebből tudsz gazdálkodni. Innentől kezdve a rendszert tudod csak hibáztatni, hogyha valami nem működik. És mi nem működik most? Konkrétan ez a válogatott most azt mutatja,
hogy teljesen mindegy ki az ellenfél, ha egy Portugália, ha egy Örményország, ha egy Írország nem tud 2 félidőn keresztül konzisztensen teljesíteni. Az örményekkel és a második félidő azért össze lehetett tenni a két kezét és mindkétszer. Hogy itthon is, és idegenben is. Vereség belőle. Utolsó másodpercekben a kapu torkában az örmények rúgtak egy luftot. És mi nem erről beszélünk, hogy ott ment el a továbbjutás, hanem arról beszélünk, hogy mert a portugálok kikaptak az írektől. Na ez az. Nem. Konkrétan nem másokba bízunk már hogy az a baj, hogy mondhatjuk azt, hogy nincs szerencsénk, mert tényleg, mondhatjuk, hogy nincs szerencsénk, mert ott van az, hogy kétszer is az írek ellen az utolsó másodpercekben veszítettük el úgymond a mérkőzést. Ellenben azt is hozzá kell tenni, hogy iszonyatos szerencsénk volt, mert a hazai 2-1-es örménygyő, vagy 2-0-as örménygyőzelemnél az örmények támadtak a végén, mint a megveszekedett, csak ott nekünk jött ki jól a lépés, szerencsénk volt, hogy le tudtuk zárni a meccset egy szerencsés pattogós támadással. Idegenben meg konkrétan a második félidőben ők támadtak, és ott az utolsó másodpercekben, konkrétan miután kirúgtuk a labdát, felszabadítottunk, lefújták a meccset, 5 méterről luftot rugott az örménytámadó. Szóval az, hogy nincs szerencsénk, mellette nagyon nagy szerencsénk is volt. Persze. Mert konkrétan, mondjuk ki, bármennyire fájó, ebbe a selejtező sorozatba csak az örményeket tudtuk legyőzni. Igen. Az írek ellen 1 vereség, 1 döntetlen, portugálok ellen 1 vereség, 1 döntetlen. És akkor feljön a kérdés, amit meccs után minden szakértő, hogy mennyire megérdemeltük volna, miért érdemeltük volna, ha nem tudtunk legyőzni az örményeken kívül senkit. Igen. Miért érdemeltük volna ezt meg mi? Miért? Igen, és itt még bejön nekem egy olyan dolog, amit a játékosok és az edző is elmondott a meccs után, ami meg már konkrétan, és lehet, hogy én hallom máshogy, mint a többi szurkoló, de engem iszonyatosan felbosszantott. Igen. Amikor a játékosok és az edző is elmondja, hogy hát kikapunk éppen az írektől, szerte foszlik a VB álom, és ezt mondják, hogy tudtuk, hogy ezt fogják csinálni, hogy a második félidőre tartalékolnak, és rohanni fognak, és tudtátok. Igen? És mondják, hogy hát igen, erre készültünk, hogy ezt fogják csinálni. Igen? Igen. És akkor azt mondja Rossi, hogy jobban bírták erővel. Aha. Kik? Nem mondjuk azt, hogy egy magyar válogatottnál, akinek egy jó része akár itthon is játszik, de egyébként Európa Ligát, mert azért a Fradiból 5 játékos be van hívva, a nagy része a válogatottnak egyébként külföldön van, és ugye Rossi alapelve szerint játszik, nem egy 120 perces hosszabbításos meccset kellett legyűrni, egy sima 90 percet egy olyan csapat ellen, ahol tudtuk, hogy a végén fognak támadni, mert minden mindegy, akkor azt mondjuk, hogy a magyar válogatottnak nincs annyi taktikai érzéke, hogy 70 percig úgymond nem ad bele 120%-ot, és kifárasztja magát. Nekem ez volt a legdühítőbb az egészben, hát hogy a végén ezt lenyilatkozták. Most, amit ugye mondasz, Dibusz, Fradi, de gyakorlatilag ugye nemzetközi, az Európa Liga miatt, meg óriási rutinnal, Négó külföld, Orbán külföld, Szalai külföld, Kerkesz külföld, Schäfer külföld, Szoboszlai külföld, Sallai külföld, Tóth Alex Fradi, Némi nemzetközi rutinnal, Lukács ugye Puskás, tehát neki nem sok köze van Európához, meg Varga Barnabás, aki szintén ugye Fradi, de nemzetközi. Szóval mondjuk ki, hogy egy játékos van, aki itthon játszik, és nincs külföldi megmérettetése. Így van. Nem mondhatunk ugye ilyet. Ugye becserélték Ötvöst, és akkor szintén Stiles, Bolla, Mocsi, nem, Redzic. Jó, nem Redzic-sel van bajom. Meg ott már a vége mindegy volt. Nem, igen. De egyébként 93. percben kell... Belső védőt cserélni? Meg támadó játékost avatni újoncot? Nekem nem mondja azt senki, hogy 93. percben járunk, és még fizikálisan még 2 darab percet nem bír el az a védelem, amelyik végigjátszotta. És szerencsétlen Mocsit sajnálom a sztoriba egyébként, mert bár az ő hibája is volt a gól. Én ezt értem, de nem küldhetsz be úgymond hidegen. Ezért mondom. A játék ritmusa nem volt meg az embernek. Miért kell ilyenkor? Én értem, de hogy mondjuk fáradt valaki. De nem ár. Nem ezen 2 percet még nem bír ki. Ha nem húzódik meg, vagy sérül le,
de tényleg, akkor is nagyon sokszor, még ha ilyen van, akkor is inkább a már játékban lévő játékosok rendeződjenek át a felállásba is. Szoboszlai tud egyébként, mint tudjuk, Szoboszlai tud szélsővédőt játszani, akkor húzódjon be ő Négó helyett. De tényleg ez a 90+3-ba kell behozni egy belső védőt, hogy akkor majd a stabilizáljuk. Úgyhogy az én nézőpontomba ebbe a selejtező sorozatba, de sajnos ugye, ha ide vesszük az előző időszakot, akkor ugye már az EB után is voltak rosszalló hangok, utána jött egy rossz nemzetek ligája, most jött egy rossz világbajnoki selejtező. Én nem tudom, hogy az, hogy jó kiállása van, Karakán visszaszól a sportújságíróknak, mindig megmondja a tutit, hogy jó, az én hibám volt, de én vagyok a szövetségkapitány, majd én megmondom. Nem tudom, hogy meddig kell egy válogatott élén, most akkor azt mondjuk, hogy de egyébként a rendszer működik, mert nem úgy tűnik. Konkrétan most nekem nem azzal van a bajom, hogy Rossi milyen motivátor, vagy hogy mit ad át a csapatnak, hanem az, hogy úgy néz ki, hogy ez a taktikai felállás, vagy ez, amit a csapattól elvár, ez nem működik. És sajnos egy válogatott is olyan, mint egy klubcsapat, ebből kell gazdálkodni, ami van. Szóval játékosok hibája. Én ezt voltak, az egész selejtező sorozatot figyelembe véve voltak játékos hibák, voltak olyan dolgok, de náluk nem, jó. nem ott ment el, Alapjában véve az, hogy ha megnézed, hogy ebben a selejtező sorozatban, ugye ha végjátékot nézed, portugálok ellen elveszítettél hazai pályán 1 pontot, mert ugye a végén kaptál ki. Elveszítettél Írországban 2 pontot, mert ott ugye a végén egyenlítettek az írek, az 3. Igen. Itt elveszítettél 1 pontot, és az 4 plusz, nem, az 5 plusz pont, bocsánat. Azzal egy picit előrébb lennél. És innentől kezdve lehet, hogy nem azt mondom, hogy technikailag hibáztak a játékosok, de hogy ezek mentálisan és fejben nincsenek rendben, én abban... Igen, mert egyszer bele lehet szaladni, oké, de 6 meccsből 3-szor, az már nem a véletlen műve, ott mentálisan igen. Valami nem oké. Igen. Nagyon nem oké. Érdekes, nem tudom, te mennyire olvastad, volt, már mindenki megszólalt. Mindenki, nem tudom Csernus igen. De várjál, én tudok érteni nagyjából. Jó, csak az a baj, hogy én nem azt olvastam, mármint, hogy igen. Tudom, hogy ő mit mondott, de én azt olvastam, amit a 2023-ig, vagy meddig a csapatnak a saját ilyen mentál trénere, és hogy ilyet nem mondhat Csernus, és visszaszólt neki, hogy ez a csapat ez fel van készítve mentálisan, és igenis fel fognak állni ebből is. Elmúlt 1,5-2 évben ez látszik, hogy ez igen. Feláll ebből ez a csapat, de értem, hogy mit mond, persze, ha valakinek a munkáját szidják, az mindig a mélyütés, az nem tetszik igen, az embernek. Igen, hogy szakmailag ő nem ért hozzá, ő nem is akar beleszólni, ő ezt mondta, hogy ugye a mentális problémák azok látszódnak az embereken. Úgyhogy én nagyjából egyet tudok érteni ezzel a megnyilvánulásával a Csernusnak, ami nyilván csak a lélektanról, meg a mentális felkészültségről szól, de hogy mentálisan nem oké a dolog, az 100%-ig biztos. Meg ugye, amit nem tudhatunk, hogy ez alatt az időszak alatt hogyan változott meg a játékosok és a szövetségkapitány viszonya. Nem tudhatjuk, hogy mi történt, hogy történt. Régebben sokkal, lehet, hogy a kommunikáció véget is, de régebben sokkal közelibbnek tűnt a csapat, egy-egy játékosa, vagy az egész csapat. Na jó, de ez nem ennyi múlik, most hogy... már nem. Nem ennyi múlik, hogy volt egy, és ezt már többször mondtuk, hogy akármennyire fáj kimondani, volt egy szerencsés időszakunk, amikor tényleg mellettünk állt minden, és azért emlékszünk arra, amikor Szalai Ádám sarokkal belepöcköl a labdába, és gól a németek ellen. Voltak annyira szerencsés pillanataink, igen. De voltak nagyon szerencsés pillanataink. Nem, hogy ma szerencsének mond. Jó, de hát azt mondom akkor, jó, de abban az időszakban minden bejött. Volt egy ilyen időszak a válogatottnak, hogy minden bejött. Hát még Nagy Ádám is gólt. Látod, és akkor most mindkettőnk 40 évente lesz. Igen. Tudod. És akkor ugye ment ez, hogy tényleg a válogatott is elhitte, és Rossi is elhitte, hogy mindenre képesek vagyunk. Ugye akkor születtek meg ezek a klasszikusok, hogy easy, meg halálcsoportba kerülünk. Ezek megszülettek, és ezek jó időszakok voltak, de most viszont úgy érzem, hogy így, hogy Rossi minden harmadik napon, amikor válogatott szünet van, a sajtóba beleáll, hogy ne szóljanak be neki, hogy kit hív be, meg én értek hozzá, mert látjátok, a Lukács lőtt egy gólt, meg folyamatosan megy ez a viaskodás,
Közben meg egyébként akárhogy is nézzük, persze, tudjuk, hogy mi a realitás, ennek a magyar válogatottnak, ha megvan a pótselejtező, akkor is azt mondom, azzal hogy nem lesz meg a VB-t. Nem, ott még lett volna még 2 meccs, hát konkrétan azért még ott kaphatsz olyan ellenfelet, hogy itt ez a pótselejtező. Nem feltétlenül te vagy az esélyese annak. Ez a pótselejtező, ez most úgy fog kinézni, hogy minden csoport másodikja, az azt jelenti, hogy 12 csapat, plusz még 4, bocsánat, akkor ezt rosszul írtam, mert ahogy mondtam neked, mert nem 2, hanem 4 csapat a Nemzetek Ligájából, igen, de azt hiszem, akkor is egy helyre vannak a svédek. Szóval 16 csapatból ezután 4 jut még ki a VB-re. Szóval itt még azért, és itt azért olyan csapatok vannak, hogy oké, kaphatunk jó sorsolást, lehet álomsorsolás, és kaphatunk akár Koszovót, meg Szlovákiát, ha bár ugye láttuk, hogy az se biztos, de kaphattunk ilyeneket, de azért ott vannak Olaszország, ott vannak olyan csapatok, ott lesz egy Ukrajna, aki nem könnyű. Lesznek ott olyan csoport, vagy csapatok, meg ha úgy alakul, akár egy Ausztria, akikkel azért azt mondom, hogy nem mi vagyunk az egyértelműen esélyesebbek, meg hát ugye a számunkra Albánia. Hogy ezek mind olyan csapatok, akiknek a játéka nekünk nem fekszik, az elmúlt időszakban kikaptunk tőlük, főleg a rossz éra alatt egyébként, mert az olaszoktól, a szlovákoktól, albánoktól, ez már mind rossz érás vereség. Ott se lett volna ez, nem az, hogy 100%, ott konkrétan azt mondom 50-50, vagy összejön, vagy nem. És ugye nézd meg mondjuk, hogy a továbbjutó, vagy kijutó, vagy pótsejtezős csapatoknál, ugye mondtam Boszniát, ugye említettem, vagyis nem említettem, de ott van Észak-Macedónia, te mondtad ugye Albániát, tehát hogy vannak olyan nemzetek, akik mondjuk lélekszámot tekintve is jóval kevesebbek nálunk. Belefetszölt pénzmennyiségben jóval kevesebbek nálunk. Tehát, hogy mégis meg tudják csinálni. Na igen. Mi nem tudjuk 40 évre akkor megcsinálni. Jön az utolsó pont, ki a hibásnál, MLS. Csányi Sándornak volt egy nyilatkozata a meccs után. Aztán majd utána én kérdezek, igen. Jó, ezt szeretném felolvasni, mert... ha már nyilatkozat, arról is akarok 2 mondatot mondani. Kinek a nyilatkozatáról? Ezt spoilerezz le. Nem, nincs spoiler. Na, kérlek szépen, Csányi azt mondta. Láttad, hogy van valami UEFA, FIFA, akármi, valaki Rakiticot tud küldeni, valaki Figót, valaki meg Csányi Sándor lányát. Ez is, tehát hogy... Jó. Na. Hogy egyszer szűnne már meg ez az egész. Na, jó, de tudjuk, hogy Csányi egyébként is ott van a FIFA-nál, mint pénzügyi igazgató, de vagy amikor micsoda. Egy Rakitic meg egy Figót valaki odaállt, akkor... Lehet, hogy egyébként most szakértelemben jobb a Csányinak a lánya. Most egy Figó, az... Értem, hogy jó focista, de amúgy... Ilyen, mi ez a nem tudom melyik gyermekvédelmi alapnak az igazgatásához. Lehet, hogy feltétlenül egyébként nem. Jó, küldjük el Nyilasit, meg vele együtt a lányt. Jó, na, Csányi Sándor. Nem értem, hogy pontosan miért demonstráltak a szurkolók, de fontos lett volna ma a lelátó egysége. Talán ha a kormány által is nagyon fontosnak tartott, sokat kritizált, de sikeres 5/1-es szabályt már korábban bevezettük volna, vagy még szigorúbb lenne, akkor még eredményesebb lehetne a magyar válogatott mostanra. Reméljük a szabálymódosítások és az akadémiák munkája révén sikerül jól szerepelnünk a soron következő Nemzetek Ligája sorozatban és EB-s elejtezőn, a következő világbajnokságra pedig már nem jelent problémát kijutni. Egyébként, ha hamarabb behozzák, akkor ebben a szezonban valószínűleg nem hívogatják az MLS alattasát a kispadokról, hogy kell cserélni. Na, most itt adjuk már több ponttal is, ez nagyon fáj, több ponttal is egyetértek Csányi Sándorra. Melyik ország csinál ilyet egyébként, hogy kötelezően 5 hazainak ott játszania kell, és ettől lett sikeres a válogatottja? Na most olyan dolgokba bízunk, igen, hogy már nem tudunk mibe kapaszkodni, akkor legyen ez. Igen, én értem, hogy mit mondasz, csak ez egy csukafogta helyzet, vagy hogy szokták, rúgafogta csuka helyzet. Az a baj, hogy más országoknál működik az, hogy maguktól játszatják a hazai játékosokat, és jó pénzért tudják eladni. Nálunk valamiért kialakult hamarabb az a felfogás, hogy egy magyar játékos sok pénzt kér, még ha nem is ér el semmit, ezért a magyar klubok inkább már behoznak külföldieket, így nem játszatják a magyar fiatal tehetségeket, ezért nem is tudják eladni, ezért rossz helyzetbe is kerülnek egyébként,
így ugye valahol vissza kellett szorítani, és ténylegesen keretek közé fogni. Egyébként ezt a légiós szabályt, ezt már 2010 környékén elkezdték az oroszok csinálni, és egyébként utána nekik fel is jött a válogatottjuk, mikor kötelező lett otthon, nem tudom, azt hiszem ott szigorú volt, ott azt hiszem 7 orosznak kellett lenni a kezdőbe. Hát más, hogy ugye utána a nemzetközi helyzet miatt most már egy 4 éve ki vannak tiltva ugye igen. Mindenhonnan az orosz sportolók, úgyhogy ez ugye így nem tudjuk, hogy jelenleg milyen szinten áll az orosz labdarúgás, de ettől függetlenül például ugye Spanyolországban ott kicsit más, meg ott más is az, ami miatt behozták, de ott ugye úgy van, hogy az egész keretbe maximum 3 nem európai útlevéllel rendelkező játékos lehet. Szóval valahol... Az megint más. Igen, értem, csak valahol ez is ugyanezt segíti, mert összességében a kis csapatok Európában, ugye pont az volt a baj ott is, hogy a kis csapatok úgy töltötték meg a csapatukat, hogy nem a spanyolokat játszatták, hanem az afrikai és dél-amerikai olcsóbb játékosokkal feltöltötték. Ott a spanyolok hoztak egy ilyen szabályt, ami nem azt mondja ki, hogy spanyolt kell játszatnod, de logikus, hogy valószínűleg a saját nevelésűd még így is olcsóbb lesz, mint hogyha elhozol egy Franciaországból vagy Angliából egy játékos, csak azért, mert neki van Európai Uniós útlevele, és így tény, hogy a kis csapatokban sokkal több a spanyol játékos, szóval ugyanaz a célja, csak ott kicsit máshogy fogalmazták meg. Most ha itt megfogalmaznánk egy ilyet, ugyanúgy ilyen szlovák, meg lengyel, harmad osztályú játékosokkal lennénk tele. Hogy milyen országban élünk, sógorkoma jó barát, kifizet többet ennek, annak, amannak, kioszt vissza az edzőnek, a menedzsernek, a klubigazgatónak, az akárkinek. Ez alapján futballoznak a magyarok. Értem? Na, én ezért ennek mondom, jó, de ez a szabály szerintem jó, és ezt nem szabad, visszább semmiféleképpen nem szabad venni. Nem, csak a közeg alkalmatlan erre. A szabályra nem, és egyébként látjuk, de hogy a szabály jó, a közeg. De nem, jó, de ettől függetlenül azért a közeg, amióta ez a szabály életbe lépett, konkrétan, már ha más nem értünk el... Jó, azóta ki lett válogatott? Hát konkrétan Tóth Alex. Tóth Alex, ha nem lenne az 5 magyaros szabály, akkor is játszana. Nem tudhatod. Ő már az 5 magyaros szabály előtt is játszott. 4 meccset, mert már tudták, hogy bevezetik, és elkezdték beépíteni. Jó, mondj még egyet. Hát egyébként azóta lettek, jó nem, mert az Paksról jöttek, de ha így nézzük, az 5 magyar szabály miatt igazolták le a Pakstól, mondd már nevét, Ötvöst és válogatott lett. Oké, de szerintem a Paksból is válogatott lett volna. Nem a Fradiban mutatott egy, hát de nem a Fradiban játszott pár meccset és válogatott lett, tehát nem amiatt lett, hanem inkább az, amit Paks. Vagy csak Rosszinak ennyi számít, hogy a Fradiban van, nemzetközi. Na, jó, akkor mondtam egy ilyet az elején, hogy valamilyen szinten a szurkolókat is hibásnak tartom ebbe az egészbe. Gyakorlatilag ott tartunk, mindenféle oldalakon keresztül, már egy ilyen közösségi oldalakon, meg ilyenek, hogyha én merek egy rossz szót mondani a válogatott teljesítményéről, akkor károgó vagyok, tesiből fölmentett, stb. Én nem játszom a Premier League-be, hány válogatott meccset volt, stb. Ott tartunk, hogy gyakorlatilag már egy kritikát nem lehet megfogalmazni. Egyébként igen. 2 az, hogy, és most nem tudom, hogy ennek a meccsnek a végén mi történt, de gyakorlatilag bárki ellen játszunk, bármi is van a pályán, lefociznak minket, mentálisan összeomlunk és kikapunk, mi történik? Pacsizgatunk, meg himnuszt éneklünk. Miért nem lehet egyszer azt mondani, hogy na, húzzatok innen be az öltözőbe, elküldeni őket a jó oda, és demonstrálni egy picit, hogy szedjétek majd össze magatokat, mert azáltal, hogy én mindig megerősítést adok a meccs végén, még ha zakó van akkor is, azáltal bennük milyen kép fog kialakulni, hogy hát jó, most egy milyen kicsit szomorkodunk, de ezek nem fognak a metró aluljáróba megkergetni, meg semmit. Nem azt mondom, hogy ezt kell csinálni, hogy meg kell kergetni őket, de értem, valamit ki kell fejezni, hogy figyeljetek öreg, ez már nem. És nem, értem, amit mondasz. A meccs végén mi volt? Ez egyébként. Na, ezt kérdezem, mert én ugye nem voltam ott. Igen, jó, nem, egyébként most én is elmentem hamarabb, mert én viszont ebben nem akartam részt venni most. Ment a vonat, csak azért. Na, én ebben most nem akartam részt venni, nem, mert most korán voltam. Jó. Hanem tényleg az, hogy abból a szempontból egyetértek, hogy például egy ilyennél, amikor nem sikerül kijutni a VB-re, akkor azért azt lehet kommunikálni, hogy mondjuk, na, akkor én elmondom, hogy nekem hol van a probléma.
az, hogy egyébként eleinte a játékosok ezt nem erőltették ki, hanem ott az volt, hogy odahívtuk őket, amikor úgy éreztük, hogy igenis küzdött a válogatott, vért izzadt azért, hogy elérjünk valamit, és maximum nem sikerült, akkor a szurkolók kihívták a válogatottat, és elénekeltük a himnuszt. És az egy szép pillanat volt. Viszont ez átfordult abba, hogy bár a játékosok jönnek oda, és ez ilyen szokás, hogy akkor elénekeljük. És szerintem is itt lehetne mondjuk egy vezérszurkolónak egy olyan hozzáállása, hogy mondjuk egy ilyen meccs után, mikor oda jönnek, és ugye megy a sírás-hívás, hogy nem jutottunk ki, Isten, 40 éve nem jutunk ki, azért... És nem. Egyébként még nem a VB-re nem jutottunk nem, ki. Hanem a pótselejtezőn nem lett meg, igen. Még nem arról van szó. Hogy itt tényleg azért lehetne mondjuk egy olyan megállapodás, és ezt nem mondom, hogy egyénileg döntse el egy szurkoló, hanem hogy fiúk, ez most csalódás mindenkinek, menjetek be az öltözőbe, úgy gyertek ki a Nemzetek Ligájára egy fél év múlva, hogy vért izzadtok, hogy újra büszkék legyünk rátok. Így ezt van. Lehet így. Az, hogy minden meccs után olyan pozitív visszajelzést adunk, vagy adunk, tök mindegy, hányas számba beszélek, az egy idő után nem normális. És az a baj, hogy berögződött most ebbe a szurkolótáborba, meg mi belénk is szerintem, ugye az elmúlt évek miatt, hogy ez a válogatott, ez küzd, és a földön kúszik. De most nem csinálják ezt. Most konkrétan azt látjuk, hogy egy fél időt tudnak küzdeni. Meg most már azt mondom, hogy ne legyen már elég az, hogy küzdünk, és akkor már persze akkor mindent lehet. Nem, tehát most hagyjuk már ezt. Jó, az a baj, hogy van egy határa a válogatottunknak a képességeinek. Nyilván van, de azt ami miatt muszáj valahol, hogy a küzdéssel szerezzünk pluszt. Ami szerintem egyébként a Rossi focinak nem áll jól, az az, hogy amikor ő ide került a válogatott élére 2018-ban, akkor megleptünk mindenkit ezzel a hozzáállással, hogy kúszunk-mászunk, küzdünk. Mert annyi potenciál meg van a válogatottban, annyi technikai tudás, hogy ez kijött olyan eredményekbe. De most már eljutottunk odáig 2025-re, hogy most már egy Örményország is tud küzdeni és kúszni-mászni. Most már konkrétan tényleg... Ja, már nincsen gyenge csapat. Már nincsen... Tehát most egy Andorra San Marinót, vagy mint Gibraltárt leveszek, de amúgy nincsen gyenge csapat. Konkrétan most már eljutottunk odáig, hogy tényleg van a legalja, ami nem is azért legalja, mert... Jó, de azért legalja, nem azért, mert ott mondjuk ne jöhet neki a tehetség, hanem azért, mert azért valószínűleg, aki San Marinóba születik, és egy picit is tehetségesebb focista, az olasz válogatott lesz. Ugyanez Andorrában szerintem igaz, hogy az is akkor válasz egy spanyol vagy francia, de hogy konkrétan annyira kicsi a lélekszámuk ezeknek a Luxemburg, Liechtenstein, hozzáteszem. Most felsoroltunk... azért nem, mert nem Luxemburg is az... okozott már. Na várjál, de épp ezt akartam mondani, hogy felsoroltunk most 4-et, ebből 2-től már kikaptunk. Úgyhogy egyébként ez így... Igen, szóval nincs már gyenge csapat. Igen. Nincs. Georgia. Hát milyen focit játszott az EB-n? Most nem jutottak ki. Cson nélkül hát nem Cson nélkül. Nem sok pontjuk volt. Egy ponttal lett kevesebbük nekünk, azt hiszem 7 pontjuk lett. Ja jó, de hogy ahhoz képest, hogy az ellenfélhez képest, igen. Szóval én a hibás tortaszeletből a szurkolóknak is adnék egy kis szeletet egyébként emiatt. A másik része az, én megmondom őszintén, én a meccs utáni elemzést, én rosszul voltam. Én azt hittem, hogy ezek hivatalból eret fognak vágni a stúdióba. Tehát, hogy konkrétan senki nem merte azt kimondani, hogy jó, de... elrontottuk a végét, mert mentálisan nem vagyunk ott. Mindenki. A fél órán keresztül azt hallgattam, ilyen a halotti tor közepette, 80 percig jó volt. Hogy igen, hogy nem érdemeltük meg, ezt annyira nem érdemeltük meg, és azt kellett néznem, hogy és nem tudom, hogy ez mennyire jó jel, vagy jó visszajelzés, hogy síró játékosok fetrengenek a gyepen. Hagyjuk már, ne csináljuk már ezt. Az ez a baj, hogy... szerepkörben beállítjuk magunkat, nem kell. Ez a baj, hogy igen, hogy azért, mert 40 éve nem jutunk ki, úgy érezzük, hogy ez ilyen sorsszerű, hogy ki kell jutnunk. Nem, olyan teljesítményt kell nyújtani, hogy kijussunk. Ilyen szempontból a sport... már mindenki volt. Igen, az más kérdés, hogy a sport sajnos igazságos, aki jobban játszik, az jut ki. Ja igen, meg és akkor jöttek ezek a lőzünk, hogy hát a foci az igazságtalan. Nem igazságtalan. Tehát, hogy érted? Egy csapatot tudtunk elverni ebbe a selejtezőben. Igen. És akkor még és őket is csak éppen. Igen, mert az időnk hogy. Ott van kapus pozíciónk, Dibusz.
akiről mindannyian tudjuk, hogy egy vonalkapus. Igen. Volt a 92-ben egy óriási bravúrja, azzal megmentette 3 percig a csapatot. De amikor tudj, és akkor visszakanyarodok arra, amit te mondtál, hogy mindenki azt mondja, hogy tudtuk, hogy mit csinálnak. Ha tudtátok, hogy ívelgetünk, akkor miért nem, oké, hogy Tóth Balázs, miért nem egy olyan kapusvéd, aki mondjuk ki is tud jönni a kapujából, és nem Dibuszt bántom, mert Dibusznak a képességeit tudjuk, vonal. Igen. Abba jó, vonal. De a szövetségi kapitány tisztában van ugyanezzel, tisztában van azzal, hogy ívelgetünk. Miért nem hozunk be egy olyat, aki egyébként most ilyen szempontból majdnem azt mondom, hogy kapus szemszögéből majdnem azt mondom, hogy mindegy a nemzetközi rutin. Lehet, hogy most azért megköveznek, de ez majdnem mindegy. Miért nem hozzuk be akkor azt a kapust, aki egyébként a kifutásokban magabiztos? Hát hozzáteszem, ugye most pont a nemzetközi rutin, hát pont ez volt, hogy Tóth Balázs az a portugálok ellen ettől féltünk, hogy nincs rutinja. Ja, hát nem számított. Kapus poszton érzem azt a legkevésbé, hogy ott lenne a legfontosabb. Jó, mondjad. És mindenki azt fogja gondolni, hogy már megint erről a szerencsétlenről beszélek, de ez így nem lehet. Szoboszlai Dominikot oda hívják nyilatkozni. Egy profi labdarúgó így nem nyilatkozik. Tehát az, amikor megy a dolog, győzök, akkor tolongok az újságíróknak, és minden hülyeséget elmondok, meg jópofáskodok. Most meg csapatkapitányként, a legtöbbre tagsált játékosként 3 szót mondok, ilyet nem lehet megtenni. És mi történik utána? Ez ugyanaz, mint amit én mondtam neked, hogy én már nem kritizálhatom a játékosokat sem, meg károgok, meg tesiből fölmentett vagyok, meg minden. Milyen dolog ez, hogy az újságíró ilyen helyzetben kérdést tesz föl? Ez a másik vége, viszont csak gyorsan behozom a ellenpéldát, amit meg Dibusztól tudtak kérdezni. Ez életed legrosszabb szülinapja? Ez majdnem ugyanaz a kérdés, persze, mint annó Szoboszlaitól a mit szólsz ahhoz, hogy Ádámka Szoboszlainak öltözött farsankor. Ilyet meg a másik oldalt írva, ilyet nem teszünk fel. Ez az újságírói szakmának a minősítése, igen. De az, hogy azért betámadjuk már az újságírót, és népharag van rá, hogy ilyen helyzetbe odahívják nyilatkozni, ja, mert csak akkor kell nyilatkozni, hogy győzünk. Ilyenkor is állja oda, barátom, és mondd el, és ráadásul te vagy tehát példaképnek van beállítva az ember. A legtöbbre kvalifikált magyar futballista, csapatkapitány nem mondhat, nem nyilatkozhat így. Na, még gyorsan pár témát akarok érinteni. Arról beszéltünk igazából, hogy MLS szabályok, és akkor itt egyben van egy kérdés, kik lesznek a jövő, és kik maradnak. Itt most arra akarok kiukadni, hogy amit az előbb felhoztam, hogy az EB-re kijutás azért egy könnyebb falat, most ne degradáljuk le, mert EB-n is jó lenni, de hogy most már tényleg az van, hogy 3 EB-n kint voltunk zsinórba, a világbajnokságra éheznek az emberek. 2030-ban lesz a következő világbajnokság, pár játékosunk hány éves lesz akkor? Szoboszlai 29. Az még jókor. Igen, Varga Barnabás 35. Ő későn érő típus, még benne oké. Jó, Sallai 33, Dibusz 39, Schäfer 31, Vili Orbán 37, Kerkez 26, Szalai Attila 32, Tóth Balázs 32, Bolla 29, Tóth Alex akkor lesz a csúcson 24, Négó 39, Nagy Zsolt 37, Lukács 34, Stiles 30, Gruber 25. Itt most, akiket felsoroltam, azért jó pár olyan játékos van, akit jelenleg alapnak tekintünk, viszont egy következő világbajnokságon már bőven nem azon a szinten lesznek, itt ilyen sajnos fáj kívánni, de Orbán, Négó, tényleg Dibusz, de kapusposzton tényleg nem érzem, hogy probléma lenne. Viszont több olyan játékosunk is van, akinek, na, akkor így fogalmazok, Rossi eddig se azért az a nagyon sebesen beépítjük a fiatalokat edző volt. Vajon mikor kezdjük el elengedni nem kényszerből, mert láttuk azt az elmúlt évek alapján, hogy konkrétan tényleg már az kellett ahhoz, hogy egy Fiola kikerüljön a kezdőből, hogy kiessen a Fehérvár az első osztályból, meg egy nagyon rossz Újpestbe kerüljön. Konkrétan, ha Rossi múlik, a végtelenségig behívja azokat, akiket szeret. Nem lehetne azt, hogy valamikor úgy váljunk meg válogatott játékosoktól, hogy köszönjük az eddigi munkát, nem pedig addig játszatjuk, amíg megutáljuk őket? És ugye most 4 év múlva lesz a következő világbajnoki selejtező. Most kell kialakítani egy olyan új magot, ami tényleg most jön egy Nemzetek Ligája selejtező. Most van egy csomó idő. Jön egy Nemzetek Ligája B divízióban, szóval nem a világverő csapatok. Utána jön egy Európa bajnoki selejtező, ahol nem 4 fős csoportok lesznek, hanem 5 vagy 6 fősbe kerülünk.
ott megint azt mondom, hogy kapunk majd olyan könnyű válogatottakat, ugye ilyen Andorra, Lettország, Észtország, akik ellen lehet próbálkozni. Eljutunk-e oda, hogy végre fiatalabb játékosoknak, mint például Mocsi, vagy akár kapusposztól Jakobisvili, vagy akár a védő Jakobisvili Antal, vagy akár most mondok olyanokat, akik tudom, hogy most nem játszanak jól, de találjuk meg azokat, akik viszont jól játszanak és fiatalok, ilyen Vancsa, Zalán, stb. Tudom, hogy most ő nem, csak nem jut eszembe olyan játékos, de az ő munkájuk felderíteni azt, hogy ki az a fiatal játékos, akik ezeken a meccseken igenis nem csak kerettagok lesznek, hogy na, most játszottál úgy, hogy kerettag vagy. Nem, igenis kapjanak lehetőséget, és igenis lássuk azt, hogy a következő selejtezőkre, mert akár egyébként, most itt akiket felsoroltunk, hogy hány évesek lesznek 4 év múlva, de 2 év múlva se sokkal rózsásabb a helyzet, hogy akkor egy Orbán 35 éves lesz. Nem lesz. Persze. Igen, és azt érzem, én ettől félek, hogy Rossi eddig se volt azért az a nagy beépítő mester, plusz, akiket mostanában be tudott építeni, azok is a 29 éves Lukács, a 32 éves Varga. Igen. Nem a fiatalokat tudjuk beépíteni, hanem jól talált meg olyan egyébként rutinos játékosokat, akik éppen most formában vannak. Viszont hosszú távon szerintem nem ez a megoldás, hanem kell egy olyan mag, aki megint tud egymásért küzdeni, és igenis olyan szintű játékerőt képviselnek, hogy akár a válogatott miatt, vagy más miatt, de kikerülnek külföldre, és akkor ott tudnak konzisztensen jól szerepelni. Micsoda szavakat. Ez már csak érdekesség, hogy Jakobisvilinek egyébként jól megy a spanyol másodosztályban, ugye az Andorra FC-be játszik, most konkrétan bekerült a 7 csapatába. Hogy ő lett a kapus vagy a védő? Áron, kapus. Bekerült a 7 csapatába, de van egy másik kapus, ő a spanyol harmadosztályban, igen. A Mérida FC-ben, vagy AD, Mérida AD-ba. Ő most került idén nyáron kölcsönbe az MTK-tól. 21 éves kapus, spanyol harmadosztályba, 11 meccsen 5 clean sheetje van, szóval 5 meccsen nem kapott gólt. Most már ott vannak, hogy rájátszást érő helyen, a 7. helyen állnak. Úgyhogy egy kapusposzton én is azt mondom, hogy most egy 21 éves kapus, spanyol harmadosztályból bármikor felvisznek a másodosztályba, mert jó kapus mindig keresnek. Úgyhogy én most azt mondom, hogy tényleg kapusposzton nincs gond, minden más poszton. Nagyon sokan ekézték Dibuszt. Én azt mondom, hogy a képességei ezek. Tehát, hogy nincs olyan kapusunk, mint Courtois, Neuer, Buffon. Nekünk igenis azt kéne csinálni. Dibus egy zseniális kapus. Ellenfélhez mérten kell beállítani valakit a kapuba. Ellenfélfüggő. Igen. És ezért volt jó, amíg volt az a rövid időszak, amíg volt Gulácsi és Dibus is csúcsformában, mert 2 teljesen különböző kapus, és tudtuk váltogatni őket. Igen. Na, lenyugodtunk, most van egy fél évünk a Nemzetek Ligájáig. Na, egyébként pont ez az időszak tök ideális lenne, hogy én továbbra is azt mondom, hogy váltsunk szövetségi kapitányt, keressünk. Nem fogunk váltani, sajnos, szerintem is, mert, én is ezt érzem, de... mert mint karakter bírom Rossit, de szerintem kifulladt ez a játékstílus, amit ő játszott a válogatottal. Karakterként is az én szemembe kezdi döntögetni lefele a Nimbusát meg a szobrát, karakterként is. Igen, és ezt viszont engedjük el, hogy azt érdemnek állítjuk be, hogy milyen régóta ő a szövetségi kapitány. Ez nem érdem, ez ennyi, hogy egyébként meg a győzelmi rátája nem olyan kiemelkedő, hogy ezt olyan sikeresnek. Én tudom, hogy mi a véleményed az emberről, de én megnéznék egy Dárdai Lőv várost a kispadon, legjobban meg oda képzelném Szerhij Rebrovot, és kifutunk majd márciusban Marco Rossival. Ez biztos. Ezt most 1-0-1-es ottal adják, úgyhogy ez biztos, hogy Rossival fogunk nekivágni a következő érának is. És figyeld meg, ha feljut a Vasas, akkor Barát Botond vezeti ki a csapatot. Nem vonult még vissza. Nem tudom. Gazdaggal fogva. Köszönjük, hogy végighallgattátok a rage-elésünket, kiöntöttük a lelkünket. Gondolom nem sokan értenek velünk egyet, de nem is kell. Úgy is Rossi marad, úgyhogy nektek van igazatok. És nehogy már merjek kritizálni. De bennem, mondom, én most így előhoztam így a szürkállományomból, és piedesztára emeltem egy Egervárit. Ha ez már valakinek szöget ütött a fejébe. Nem volt rossz, tehát hogy tényleg kritizálom, de nem volt egy kutyaütő edző. Konkrétan az egész pályafutása alatt a magyar válogatott élén
mondom, 6 veresége volt, ebből 4 Hollandia. Kompenzőként is lepakolt az asztal. Tudom, de hogy csak mondom, hogy a válogatott élén 6 veresége volt, ebből 4 Hollandia ellen. Na. Nem tudtuk elvenni a hollandokat, mert világverő csapat volt. Ennyi. Na, pedig Bergkamp már visszavonult akkor. Na jól van, hát akkor jövő héten meg majd olaj történelmi sikerek küszöbé, sőt már átlépte azt a küszöböt, 9-0-val nyitotta a szezont, ilyen az olajbányász történetében még nem volt, 111 dobott pont a Körmendelen, csak ezt gyorsan fél percben elmondom, 111 dobott pont a Körmend ellen, jó, kapta 92-t, de ez egy olyan meccs volt egyébként, ahol gyakorlatilag ez belefér. Bognárosan több gólt kell lőni. De kiemelte az edző is, meg Skins is a sajtály után, hogy jó, azon nyilván kell változtatni, de hát most ha minden meccsen dob 111-et, akkor egyetlen azt... De szerintem jövő héten egyébként is többet fogunk kosarazni, meg vízilabdázni, úgyhogy nem felejtettük el ezeket sem. Nem. Na, köszönjük szépen, hogy néztek minket. Sziasztok! Sziasztok!